Sziasztok, Enikő vagyok, az ETK nagykövete, és ma itt van velem Hératóth Andrea, a karrieriroda vezetője. Sziasztok! Hogyha pedig érdekel titeket az, hogy milyen jó dolgokat szoktak itt csinálni, és milyen a munkásságuk, akkor maradjatok velünk! Szerintem kezdjük akkor azzal, hogy karrieriroda. Milyen dolgokban és miben tudtok pontosan segíteni a diákoknak, akár az iskola alatt, akár miután elvégezték abban, hogy munkát tudjanak találni? Hát már középiskolás kortól igyekszünk segíteni abban, hogy megfelelő életpályát tudjanak választani, úgyhogy a döntéseiket segítjük leginkább, és olyan kompetenciák fejlesztésében igyekszünk a hallgatóknak a segítségére lenni, ami a munkaerőpiacon nagyon fontos. Úgyhogy tréningekkel, coachingokkal, előadásokkal igyekszünk minden hallgatónak a szolgálatában lenni. Nem csak a karon, hanem egyetemi szinten, hogy workshopokat, tréningeket szervezünk, amivel olyan soft skill-eket szerezhetnek meg, ami igenis nagyon fontos a későbbi munkavállalásuk során, hiszen ezzel ők egy plusszal rendelkeznek, nem csak a diploma, hanem olyan képességek birtokában lesznek, ami lehet, hogy ezen múlik, hogy egy állást megkapnak például. És ugye tapasztaltam azt, hogy nagyon fontos számotokra az önismeret is, és önmagunknak a fejlesztés, hogy honnan jött ez az ötlet, és miért tartjátok fontosnak azt, hogy így kéz a kézben menjen ez a kettő? De ahhoz, hogy jó karriert tudjunk választani, mindenképpen a legfontosabb, hogy ismerjük saját magunkat, hogy valóban mi mit akarunk, és nem biztos, hogy az a fontos, hogy mit akartak nekünk a szüleink. Persze az nagyon nagy segítség, de igazából fontos megismerni azt, hogy miben vagyunk mi nagyon jók, és mit végzünk szenvedéllyel. Úgyhogy ez az alapja mindennek. Vannak ugye ilyen kampuszkredites órák is, amiket ti tartotok, hogy ezekről tudnál egy kicsit beszélni, hogy pontosan milyenek vannak, és miért fontosak, hogyha valakinek szüksége lenne rá. 4 kampuszkredit kurzust indítunk ősszel. Az egyik az a karriertervezés 1, ami valóban a tisztán önismereten alapuló munkaerőpiac felé induló utat segíti, és nagyon-nagyon hasznos ahhoz, hogy a karrier 2 kurzust utána már úgy tudják elvégezni a hallgatók, hogy ott valóban készek legyenek arra, hogy a munkavilágába sikeresen tudjanak helytállni. Ezen kívül tanulásmódszertan kurzust indítunk, ami az itteni egyetemi létet segíti, és hogy nagyobb eséllyel jut el a diplomáig a hallgató. És van még egy 4. Hámosi Tamásék a BTK-n indítják ezt a kurzust, és ezt mi hirdetjük. Mindig van ugye a gólyák számára külön így, nem csak tréningetek, de tanácsok is, amiket tudnátok adni, és külön programok, hogy milyen dolgaitok vannak, és mi olyan pár dolog van, amit fontosnak tartasz, hogy mindig elmondjatok a gólyáknak, és miben kell nekik segíteni főként. Hát a gólyákat már megelőzve segítjük a középiskolás végzősöket, sőt a 10. osztályban már csinálunk olyan pályaorientációs programokat, hogy tudjanak jól dönteni. És amikor a gólyák megérkeznek az egyetemre, akkor rögtön egy gólyatréninggel indítunk, ami úgy tűnik, hogy egy játékos, tréningszerű 3 órás program, de nagyon tartalmas, és egy kicsit segít felkészülni arra az új világra, amit várja őket az egyetemen. Nagyon pozitív visszajelzések vannak, és egyre több gólya vesz részt ezen a programon. Nyilván nem gólyatábor buli hangulata, viszont egy nagyon jó hangulatú és hasznos program. És ezután pedig tényleg azokat, akik még nem szeretnének annyira megnyilvánulni, és nem tudnak olyan mélyebb dolgokban részt venni, őket előadásokkal várjuk, hogy egy kicsit szokják ezt a rendszert. Aki már szívesen megnyilvánul egy kisebb csoportban, de mondjuk nem intenzíven vesz még részt az önismereti utazásában, őket workshoppal várjuk, és aki már tényleg mélyebben szeretne magán dolgozni, az jöhet egy tréningre, vagy akár egyéniben, hogyha nem szeretnek kis csoportban dolgozni, akkor egyéni tanácsadásokkal tudjuk segíteni őt. Alapvetően úgy kell elképzelni, hogy ez egy saját élményű tanuláson alapuló módszer, ugye a tréning módszertana, tehát nem egy frontális előadás, hanem nagyon erős része a játékosság, az interaktivitás, a közösségi élmény.
A tanácsadás ugye, vagy a coaching, az egy nagyon más műfaj, ez egy személyes beszélgetés, ott ketten vagyunk, és ott azért sokkal több lehetőség van arra, hogy személyesebb legyen az egész, egy intimebb környezet, és az is nagyon, nagyon hasznos tud lenni, én azt gondolom, hogy bárki számára. És ugye hatan tudtok így tanácsokat adni, hogy tudnál arról beszélni, hogy pontosan kik vannak, és ha jól tudom, ugye vannak egyetemisták is, akik ebben segítenek. Hát az iroda munkatársai 6-an vagyunk összesen, és valóban mindenki szakmailag felkészült. Ezen kívül viszont külső tanácsadókkal, trénerekkel is dolgozunk, úgyhogy összesen meg sem tudom mondani a számát, hogy ki mindenkivel, de az irodában egyébként van, aki tanácsadói végzettséggel rendelkezik, van, aki coach végzettséggel, 2 hallgatónk pszichológusként, az egyik most végez, a másik másodéves a nemzetközi képzésben, és ezen kívül pedig van egy félállásban grafológusunk, aki szintén mentálhigiénés végzettséggel is rendelkezik, és ő nagyon nagy segítségünkre van az irodában, annak ellenére, hogy 4 órában dolgozik csak. Ezen kívül pedig külső tanácsadók, trénerek segítik a hallgatóinknak a fejlesztését. És mennyire szokott így látszani egy tréning, egy megbeszélés, vagy egy ilyen kampuszkredites tantárgynak a végén a változás az embereken? Egyrészt mi is nagyon látjuk, másrészt pedig szívmelengető mindig az a sok-sok pozitív visszajelzés, amit kapunk. Ugye a vége a kampuszkredites kurzusainknak általában egy önreflexiós napló, és ebben egyrészt őszintén nyilvánulnak meg magukról, reflektálnak, másrészt pedig oda csempészik azokat a kis apró visszajelzéseket, hogy mennyire hálásak azért, amit elértek. És hát saját tapasztalatból tudom mondani, hogy ezek ilyen objektíven mérhető dolgok, amikor valakinek látom, például bejött egy mérnök fiú, aki coachingra érkezett hozzám, és neki az álma az volt, hogy ő mentőtiszt legyen. És a munkánk során 3 év múlva tért vissza, hogy ő most már az SOS Lelkisegélyszolgálatnál dolgozik, és elkezdte a mentőképzést, úgy, hogy most már a diplomáját is megvédi lassan gépészmérnök szakon. Szóval, hogy ezek a változások, ezek láthatóak, és visszajeleznek nekünk. És mondd ezt, kérlek nekik akkor, hogy hol tudnak titeket felkeresni, hogyha bárkit is érdeklődne. Hát ugye a ptlkarrieriroda.hu weboldalon megtalálható minden programunk, képzésünk, kurzusaink, elérhetőségekkel, jelentkezési lappal, úgyhogy szeretettel várunk benneteket. Ezen kívül pedig az elérhetőségeinket is látjátok telefonszámon, nyugodtan csörgessetek meg bennünket. Kint vagyunk a Karokon, úgyhogy ott is a gólya programok kapcsán már van lehetőség arra, hogy megkeressetek bennünket, de már középiskolában a különböző pályaorientációs programoknál hagyunk elérhetőséget, hogy bátran zaklassatok bennünket bármilyen kérdéssel. Köszönöm szépen, hogy válaszoltál kérdéseimre, és nektek pedig köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót. Hogyha érdekelnek titeket a további tartalmaink, akkor megtaláljátok az összes social platformunkat a leírásban, továbbá iratkozzatok fel, és találkozunk egy következő videóban. Sziasztok! Sziasztok!